Hát sziasztok, srác! Itt vagyok egy újabb videóval. És most egy News Brawl Stars videó lesz. Nem azt fogom megmutatni, hogy hogyan törzs le, hanem azt, hogy például melyik karakterre ki a kedvencem. Hát News Brawl Stars-szal nem annyira játszok egyébként, de attól még szeretem. Na, például kezdjük Shelly-vel. Shelly. Shelly-re sok jó skin van, de szerintem a legjobb a Star Shelly. Nita. Ami most... Hát nem. Régen még a Gummy Bear Nita volt, de most már, hogy bejött ez a Metal Godzilla, most már ez. Colt. Coltra szerintem egyértelmű, hogy a Challenger Colt, vagy még esetleg a Dark Angel Colt, de szerintem inkább a Challenger. Bullra ez a nekem tetszik. Brock. Rá nincs olyan sok skin, amit már kivettek, de szerintem a legjobb az Old School Brock, vagy a Lion Dancer. Mi az El Primo? Hát, egyetem, nekem ez a Barley. Jó, ez egy értelmű, nincs sok jó skin. Poco. Hát, ez nehéz kérdés. Szerintem a Desperado. Na, Róza. Most már fejben tudom, Major Róza. Az egyik osztálytársamnak az a neve, hogy Major Marcel, és ő még csak most tudta meg, hogy az a neve, hogy Polgármester Péter. Polgármester Marcel Péter. Na, Dynamite mert hogy ez a klasszik, a normál. Úgy Marci, hogyha nem tetszik, hogy benne van a videóban a neved, akkor majd kivágom. Ha azt mondod, hogy jó van, akkor meg benne vagyom. Tick. Hát, Snowman. 8-bit. Jó, 8-bitre nagyon sok jó skin van. A klasszikus tetszik, a Shinavir, a Kajon is, a V8 is, de az Ultimate az Rico. Jó, Daddy. Itt most vagy a D4RY1, vagy a boxos Deadlet. Szerintem inkább meg a box. Várjál, vagy a sima. Ja, ez sima meg a... Igen, Penny. Hát, ez egy jó kérdés. Szerintem... Nagyon egyik se. Carl. Will you learn? Hey, Chucklehead, come over here! Ez egy jó kérdés, ez a rendesek, amikor meg is van. De szerintem Come to Jackie and get some snacky! Here we go again. Tehát Gáf egyértelmű. Majd csináljak part 2-t.